A másik fiatalember, aki most kiáll, ő egy fiú, már állt itt előttünk, áprilisban volt itt, és bemutatott egy különleges ötletet, amit elkezdtek megvalósítani. Lányi Ádám és Somlyó Tamás, két ifjú egyetemista találta ki ezt a dolgot. Phil Fluxnak nevezték el ezt a játékot. Mindig csak Ádámot szoktam emlegetni, azért, mert őt már nagyon régóta ismerem, de Tamás is el tudott jönni, úgy volt, hogy nem tud eljönni, de szerencsére itt van. Tehát ez a dolog, amit most látni fogtok, vagy amiről most mesélni fog Ádám, az az, hogy április óta mi történt ezzel az ötlettel, mi történt ezzel a játékkal, a kettejük ötletéből hogyan vált valóság, úgyhogy azt kérem Ádámtól, hogy jöjjön ide, de előtte még valamit mondok, hogy kiérjen. Képzeljétek el, hogy mi mindig megszoktuk az előadóinkat ajándékozni egy kicsit. És az ajándékozás az úgy néz ki, hogy utána oda sunnyogunk, és akkor a lányoknak virágot, a fiúknak bort adunk. A lányok virágát azt mindig egy különleges csokor képviseli, amit nem lehet úgy boltban kapni, hanem ez külön, egészen speciális csokrok. A fiúk bora pedig olyan bor, ami nem nagyon van. És aki esetleg a közösségi portálon, Facebookon tegnap olvasta, hogy mit művelt tavaly Lányi Dániel azzal a borral, amit ajánlott a parented szülőknek, az el fog csodálkozni. Azért mondom el Lányi Dani nevét, mert egyrészt azt szerette volna, hogyha titokban marad, másrészt pedig ő nem az apja, hanem a nagybátyja Ádámnak, de van egy ilyen családi vonás, hogy Ádám már másodszor van itt, és a Dani újból talált bort nekünk, amit az idén is meg fognak kapni azok, akik erre méltók, és nem akarok erről többet beszélni, de képzeljétek el, hogy erről ír 3-4 oldalnyi szöveget, és tavaly egy bort ajánlott, az idén viszont 2, csak tudjátok, hogy az elmebaj milyen méretű tud lenni, tehát hogy arról van szó, hogy teljesen ugyanonnan jövő borok, az egyik 2011-es évjárat, a másik 2012-es, és az előadó feladata az, hogy ezt kiderítse, hogy mi is a különbség, hogy van különbség, nem mindegy, hogy melyik évjárat, de ők még ezt nem is látták, de ezt most lelőttem, és Ádám tehát beszélni fog nekünk erről a játékról, Phil Fluxról. Gyere Ádám, pakold be a zsebedbe. Van fiús is, ugye? Valami társam. Vagy az volt eddig? Van, nem, ott van. De jó, van zsebed. Ezt meg raktuk magadra. Ádám rutinos. Előtt egy időben mindenhonnan ők folytak. Én néztem, nincs tévénk, de az interneten mindenhol orrálta voltak, hogy mi minden történt velük. Erről fog mesélni biztos. Tessék. Hát, sziasztok! Itt előttem egy kész sikersztorit hallhatunk, és hát ezekről is szeretnék valamit beszélni. Sikersztorik azok vannak, gyakran ott vannak körülöttünk. Még a legelső sikersztorikat ugye egészen picik voltunk, amikor hallottunk, a szüleink traktáltak ezzel. Ezek úgy kezdődtek, hogy egyszer volt, hol nem volt, és úgy folytatottak, hogy a szegény gyerek minden szerencsét próbál, meg úgy fejeződtek be, hogy sok bátorsággal, meg nagyon sok szerencsével a végén valami királynak elvették a fele királyságát. És az Ákos megkérdezte, hogy van kedve megjönni a parentet, de nekem az volt az első gondolatom, hogy hát persze, mert manapság is azért vannak olyan lehetőségek, amik néha egészen mesébe idők. És ugye fölöttünk azóta is tudjuk, hogy hát vannak királylányok, de mondjuk ugye leginkább a best foglalkozik, meg ezek. De hogy vannak olyan dolgok, amik kicsit ugye a meséhez hasonlítanak. És amiről első körben beszélni szeretnék, az ez a crowdfunding, vagy magyarul közösségi finanszírozás. És az tulajdonképpen egy kicsit ilyen mesébe idően gyerekes, vagy buta elképzelésből alakul. Biztos mindenki elgondolkodik azon, hogy hát a világon van 7 milliárd ember, de mindenkitől kapni egy forintot, de 7 milliárd forintot, tök jó lenne. És az érdekes az, hogy amilyen gyerekes és amilyen buta elképzelés ez, épp annyira jól működik. Hogy a közösségi finanszírozásnak valamennyire valóban ez a lényege. Az ötlet a következő. Kitaláltam valamit, és meg szeretném valósítani. De nincs rá pénzem. Mit csinálok? Hát készítek erről egy videót, leírom, hogy mit találtam ki, és föltöltöm az internetre. Aztán majd
adni pénzt, és abból a pénzből én megcsinálom a projektet. Hát, amikor én ezt először hallottam, ezt mesélték nekem, már emlékszem, mondtam neki, hogy hát, hülye vagy, tehát kiadom nekem pénzt. És az érdekesség az, hogy az egyik legnagyobb közösségi finanszírozási oldalon a Kickstarteren a valaha elindult projektek, tavaly szeptemberi adat, valaha elindult projektek 44%-a megkapta azt a pénzt, amit ment. 44%-a. Most ezt egy összehasonlítjuk a tündérmesékkel, tehát a 3 kismalac, akik házat építettünk nekik egyötve, ez 33%-a. Általában a tündérmesék 33%-ban dolgoznak, jobb 44%-a. Tényleg egy mesében dologról van szó. És ugye ez egészen pontosan hogy is működik. A lényeg az valóban az, hogy az ember kitalál valamit, arról készít egy videót, egy bemutatkozást, elmondjuk, miről van szó, és emellett nagyon fontos az, hogy tudja azt, hogy ahhoz, hogy ezt valóban véghez tudja vinni, ahhoz mennyi pénzre van szüksége. Meg kell határozni ezt az összeget. És meg kell határozni egy időintervallumot, hogy mennyi idő alatt szeretné összegyűjteni ezt a pénzt. És utána föl lehet tölteni az egész projektet. És az emberek látják, és valóban elkezdenek adakozni, és nekem szükségem van ennyi pénzre, és szépen az adakozásokból elkezd ülni. És hogyha én elérem azt az összeget, amit eredetileg meghatározom, akkor valóban megkapom a pénzt, és valóban az az enyém, és abból meg tudom csinálni a projektet. Ha nem kapom meg az összeget, akkor azok, akik felajánlottak, azok nem fizetnek semmit, én nem kapok semmit, és az egész majd nem lesz semmi. Tehát igazából két kimenetele van a dolognak, vagy kapok pénzt, vagy nem kapok pénzt. Olyan hogy én borzasztó meg tőkéket veszítsek, olyan számlátorlás nincsen. Úgyhogy ez tényleg egy kicsit egy ilyen mesébe írő lehetőség. Úgyhogy el is határoztuk azt, hogy mi belevágunk egy ilyenbe. Annyit kell még hozzátenni, hogy az emberek, akik adakoznak, azok valóban adakoznak, viszont nem teljesen úgy működik ez, hogy csak a készítők szemeléknek kapok pénzt, hanem cserébe azért, hogy ők adnak a pénzt, minden támogatási kategóriához, minden összeghez, én meghatározok nekik egy ajándékot, hogy mi az, amit én cserébe adok. Ez az ajándék, ez kis összegeknél lehet az, hogy köszönöm szépen, jó fej vagy, de lehet ez egy tárgyi ajándék, vagy olyan projektek esetén lehet ez akár egy üzleti részesedés is, vagy bármi. Tehát azok, akik támogatnak, azok nem csak a saját jó szívükből támogatnak, hanem azért is, mert ők is kapnak ezért cserébe valamit. Egyrészt. Másrészt pedig azok, akik egy ilyen projektbe belevágnak, úgyhogy nincsen pénzük, azért kell nekik a pénzben nincsen pénzük. Azok általában nem csak a várható hozam, vagy a várható akár meggazdagodás reményében csinálják, hanem azért, mert hisznek valamiben, amit kitaláltak, és úgy gondolják, hogy ezt meg kell mutatni a világnak, ezt én végig tudom csinálni. És ezek mögött a projektek mögött vannak olyan eszmék, amik mögé azok, akik ezt támogatják, azok is nagyon szívesen felsorakoznak. És az, aki a projektet csinálja, az nem tudja megcsinálni a projektet a támogatók nélkül. A támogatók pedig sok esetben nem tudnak hozzájutni az ajándékhoz, mert sehogy máshogy, csak hogy ezt a projektet támogatják. És ez az egymásra utalás, ez egy nagyon jó közösséget létrehoz, amitől ez tényleg tud működni. Mi is ennek a működésnek a reményében vágtunk bele, és amilyen csodálatos ez az egész rendszer, amilyen tűnik, mi is egy kicsit egy csodálatos tárgyat próbáltunk létrehozni. Itt volt az előző parántedben, az magával a termékkel már találkozhatott. Mi is ezt a csodát próbáltuk meg megrakni abban az értelemben, hogy csodák azok tulajdonképpen léteznek. Mert bármennyire is ismerjük a világot, előfordulhat az, hogy egy olyan jelenséggel találkozunk, amiről addig nem volt tudomásunk, hogy még nem írik bele a világképünkbe. És ilyenkor azt mondjuk innen csodát látunk. Viszont, hogy ez létező jelenség, akkor szemben a bűvésztrükkök keltette illúzióval, itt tudjuk, hogy nem egy ügyes kézmozdulatról van szó, hanem a valóságnak egy olyan szegletéről, amiről addig nem volt tudomásunk. És hogy szép lassan megértjük a fizikai mögöttes tartalmat, úgy válik ez a csoda egy kísérletként, és úgy bővül a világképünk is egy újabb raktával. És mi ezt a folyamatot akartuk megragadni, és megtervezzük végül ezt a kis játékot, ezt már sokan láthattátok, ugye egy részcsőből és egy kis golyóból áll, és mindössze annyit tud, hogyha berejtem a golyót a csőbe, akkor ahelyett, hogy keresztül zuhanna rajta, egészen elassul, és egy ilyen majd, hogy nem antigravitáció-szerű hatást jelent. Aki még nem találkozott ezzel, és a kezéből össze a játékot és beledobja, egészen különös reakciókat tud kelteni. Ugye magának a hatásnak a hátterében az áll, hogy a golyó az egy rendkívül erős mágnes. A cső részből van, tehát a golyó az se nem mozza, se nem taszítja érezhetően a rezet, viszont hogyha belejtem, akkor a mozgó golyó változó mágneses tere, görvényáramokat indul
el magának a csövön belül. Ezek ugyanolyan áramok, mint amik a villanykörtében is, vagy éppen az elektromágneses tekercsben vannak, és ahhoz nagyon hasonlóan létrehoznak egy újabb mágneses teret. És a Lenz törvény, amit ez az egész játék szemléletet, az éppen azt mondja ki, hogy ezek az utólag létrehozott mágneses terek, ezek mindig olyan irányúak, hogy gátolják az őket kiváltó hatást, tehát a golyó mozgását. Vagyis csak akkor érzünk bármiféle kölcsönhatást ezzel az egész játékkal kapcsolatban, hogy a kettő mozog egymáshoz képest, és akkor fékeződni fog a golyó. Beleteszünk, és hogy egészen olyan érzés, mint hogyha mézben vagy valamilyen egészen viszkózus folyadékban mozognak. És mi arra gondoltunk, hogy ez egy érdekes hatás, erről sokan nem tudnak, vagy akik tudják, azok is nagyon nehezen tudják reprodukálni, mert ez a kis mágneses golyó, ez a világ legerősebb mágneses golyó típusa, amit van a Földön elő tudunk állítani, és ez nagyon különös kis termék. És így gondoltuk azt tavaly októberben, hogy mi ebből csinálunk egy közösségi finanszírozási projektet. És valóban neki is álltunk, az volt az első terv, hogy hát ilyen projektet megcsinálunk, prototípus kész volt 2 hét alatt, egész gyorsan, és azt gondoltuk, hogy persze, haladunk, ügyesen csináljuk, gyerünk, és mi karácsony előtt kipostázzuk a termékeket. Aztán elkezdtünk ebben egy kicsit jobban belegondolni, mennyi munkával is jár az, hogy ebből egy olyan projekt legyen, ami tényleg meg tudja szólítani úgy az embereket, hogy utána valamit adakozzanak meg. Hát, ugye az, hogy adakoznak-e, vagy vásárolnak kvázi ilyet, az értelmezés kérdése. És hamar beláttuk azt, hogy karácsony előtt ebből már nem tudsz tenni, és arra fektettük az energiánkat, hogy egy kis szép prémium érzetű termék mellé egy ugyanolyan prémium videót, arculatot és egy csapatot húzunk föl. És így aztán, mire a legutóbbi paraméterre került a sor, addigra már volt egy arculaton, volt egy nevünk, Feel Flux lett a projektnek a neve, pont amiatt, hogy a feel az angol érezni szóból meg lehet érezni azt, hogy működnek ezek a kölcsönhatások. És akkor szembesültünk igazán azzal, hogy amilyen tündérmesének tűnik ez az egész crowdfunding, ez valójában annyira tündérmese. Csak így egy jó tündérmesében vannak hétfői sárkányok, meg van minden, és ez tényleg így is van, hogy onnantól válik igazán veszélyesség, vagy hát felelősségteljes egy projekt, hogy az ember nyer. Ugyanis onnantól, hogy megkapod azt a pénzt, ami érte mertél, onnantól kötelezve is vagy arra, hogy az összes kis terméket le is kell gyártani, és ki is kell bóstázni. És hogyha elszámoltad magad, és abból a pénzből, amit te kaptál, nem tudod legyártani a terméket, ott van a gond, és ott van az, hogy oda zsebbe kell nyúlni, és az egy nagyon kellemetlen dolog. Úgyhogy mielőtt mi elrajtoltunk volna, nagyon hosszas számolgatás, költségvetés becslés előzte meg, gyakorlatilag a teljes gyártást fel kellett építeni, virtuálisan találni, beszállítókat kitaláni, mennyit fogunk beszerezni, gyártani, póstázni, és a többi. És a végén, április 22-ig eljutottunk oda, hogy mindent kiszámoltunk, kijött az az összeg, hogy mennyi pénzre van szükségünk. Ezt kerekítettük, és $25,000 kértünk az Indiegogo nevű közösségi finanszírozási oldalnépétől. És 2 hónap alatt, ameddig a projekt ment, megkaptuk azt a pénzt, sőt a végén közel a 1,5-szeresével zártunk, és nagyon boldogok voltunk, hogy akkor azzal mi lettünk Magyarország addigi legsikeresebb crowdfunding projektje, mi szereztük a legtöbb pénzt, azok közül teljes egészében magyarok vittek. És persze örültünk, hogy kaptunk egy csomó pénzt, de jó, de ugyanakkor kaptunk egy csomó munkát is, sőt, hogyha azt hasonlítanak, akkor sokkal több munkát kaptunk. Úgyhogy most úgy állunk, hogy ezzel a projekttel, mert több mint egy évre foglalkozunk teljesen ingyen, és mi lesz a vége. Viszont most, hogy ezt mi végigcsináltunk, most tartunk ott a projekttel, hogy elkészültek az első végleges darabok, amik már be vannak üldözve, szépek, meg vannak a mágnesek, minden leszállítva létrehoz meg cég, a Fields Kft. És jövő héten fogjuk tudni kiszállítani az első darabokat, és gyakorlatilag minden projekt során végigozhatjuk, hogy lássuk az embereket, amikor ezt kézből veszik, és kipróbálják, és nézik, hogy tényleg meg is fogják kapni, és alig várjuk, hogy lássuk, hogy mit fognak hozzá szólni. És most, hogy ezen mi félig meddig túl vagyunk, most örömmel látjuk, hogy újabb és újabb magyar projektek indulnak, és sokan jönnek hozzánk tanácsot kérni, hogy mégis hogy van ez is. Az érdekes dolog az az, hogy leginkább 2 kérdést szoktak föltenni. Egyrészt az, hogy mit csináltunk, mi is volt ez, nem? A másik kérdés pedig az, hogy hogyan csináltuk.
tényleg van egy elég nagy háttere. Azt viszont kevesen szokták kérdezni, de szerintem ugyanúgy izgalmas, meg remélem titeket is érdekel, hogy egyrészt miért vág bele valaki ilyenbe, másrészt pedig, hogy senki nem kérdezett, hogy milyen egy ilyet csinálni. Erről szeretnék egy keveset beszélni. Ugye miértről már volt szó, hogy kicsit, mint amikor az ember egy bűvész mutatványt mutat valakinek, és egy pillanatra látjuk az emberek arcán azt, hogy így kiszakadnak a valóságból, és egy olyat látnak, mint hogyha nem is létezne, ez egy iszonyú nagy öröm, és már most várjuk, hogy eljusson az emberekhez. A másik pedig az, hogy milyen egy ilyet csinálni. És ez tényleg egy olyan projekt bennük az ember belevág, ami biztosan nagyon sokaknak az álma, nekünk is mindig az volt, hogy kitalálsz valamit, és kitalálod, hogy legyen meg, hogy csinálj meg, és minden a te munkád. És amellett, hogy ebben van egy borzasztó nagy szabadságérzet, ugyanannyira ilyen félelmetes is az, hogy ez nem egy olyan feladat, hogy megmondja neked valaki, hogy csináld meg, és akkor, hogyha megcsinálod, akkor ők megmondják, hogy jó vagy nem jó. Mert az, hogy mit csinálj, azt is nem mondod meg, azt is, hogy mitől lesz jó, azt is, meg hogyha megcsináltad, akkor ez jó vagy nem, azt is. Úgyhogy van egy borzasztó nagy kétség abban, hogy ez jó, nem jó. Igazából néha elmondom, hogy egy részcső, meg egy jó, de mégis, és még a projektnek tanuljuk kapjuk e-maileket arról, volt például egy braziliai srác, aki nem is támogatott minket, viszonylag drága lett a végére a termékre, minden benne volt a költségekben, csak írta azt, hogy tök jó, amit csináltok, nagyon tetszik, gyerünk. Meg hát persze vannak azok is, akik így nézik, hogy egy cső, meg egy golyó, hát maga a hatás ez már ismer, vagy hogy ezt adod ennyi pénzért. Volt, akik a nevünkkel viccelődtek és mondták, hogy guys, go flux yourself. De a vége mégis csak az volt, hogy sikerült valamit kitalálni, és sikerült a végén megcsinálni, és ez összességében egy nagyon-nagyon jó érzés. És ha kicsit utólag vissza kéne gondolni arra, hogy milyen volt, és láttam nemrég egy videót egy sarki rókáról. És csinálja azt, hogy sarki róka az úgy vadászik, hogy valószínűleg hó van mindenhol, és a hónak a tetején meg is fül. Ha valami is kockot vagy nyulat így megérez a hó alatt, hogy megpróbálja a füleibe bevérni, fölugrik baromi magasra, telefúr orról a hóba, és megpróbálja elkapni a kockot. És kicsit így éreztem, hogy ez egy ilyen crowdfunding projekt is az van, hogy meg kell hallgatni azt, hogy mi az, amivel te foglalkozni szeretnél, az jöhet belülről, jöhet kívülről, észreveszel egy lehetőséget, hogy marketing, és utána föl kell ugrani jó magasra, hogy minél több emberhez eljusson az, hogy ez létezik, vagy egyáltalán tudjanak jönni és tudjanak támogatni. És utána van annak kérdés, hogy akkor, hogyha becsapódunk, akkor vagy sikerül fogni egy hosszot, és akkor sikerül, vagy pedig egy félre sikerült bukfenc lesz belőle, ilyen mai tudás után vagy csatonással is jár. És hát mi végül most fogtunk valamit, az, hogy mit fogtunk, az akkor fog kiderülni, amikor az első támogatók megkapják a terméket, és mit fognak hozzá szólni, meg hogy tudunk ezzel tovább menni. Úgyhogy akik esetleg ilyesmiben gondolkodnak, azoknak én is csak ezt tudom mondani, hogy mint a szegény legény, hogy nagyon sok bátorság kell hozzá, nagyon sok munka, szorgalom, és persze borzasztó sok szerencse. Úgyhogy